Az ember néha a legnagyobb vihar elől menekülve fut a legcsendesebb, mégis legveszélyesebb csapdába. A fiatal Sarah ezt élte át, mikor apja adósságai és a bostoni szégyen elől a White Mountains fagyos vadonjába menekült. A hóviharban egyetlen fény ígért menedéket, a fekete medve fogadó. Az omladozó cégérén, mintha egy vörös rozsdával írt szabály állt volna. A menedéknek itt mindig ára van. A zord fogadós Jacob nem is kért pénzt. Csupán egy vaskos kötek papírt tett az asztalra. Apja minden egyes adósságát. Az ajánlata fagyosabb volt a kinti viharnál. A tartozásért cserébe Sarah legyen az asszonya. A szavakat egy kulcsfordítás végleges hangja követte. Mit tenne ön, ha a megmenekülés egyetlen útja egy aranykalitkába vezetne, melynek ajtaját épp most zárták körre? Mielőtt visszatérnénk a történethez, mondják el nekünk, honnan néznek minket. És ha megérintette önöket ez a történet, mindenképpen iratkozzanak fel, mert holnapra valami egészen különlegessel készülök. A csendnek sokféle arca van. Van a békés csend, ami a nyári alkonyatot kíséri, és van a feszült csend, ami egy kimondatlan vita előtt lebeg a levegőben. De a legnehezebb csend az, ami egy bezárt ajtó mögött uralkodik, egy olyan helyen, ami egyszerre menedék és börtön. Sarah ezt a csendet tanulta meg a fekete medve fogadó vastag rönkfalai között. De ahhoz, hogy megértsük a jelen folytogató nyugalmát, vissza kell mennünk az időben, ahhoz a viharhoz, ami nem a hegyekben, hanem egy asszony lelkében kezdődött. A történet Bostonban indult, néhány héttel korábban. A városban, ahol a nevek többet nyomtak a latban, mint az arany, és a társadalmi rang volt a legkeményebb valuta. Sarah apja, William, egykor mestere volt ennek a játéknak. A családjuk neve egyet jelentett a tisztelettel, a bálok selyemsuhogásával és a finom porceláncsészék koccanásával. Sarah ebben a világban nőtt fel, ahol a jövő egy szépen megírt forgatókönyvnek tűnt, tele jó partival, elegáns estélyekkel és a gondtalanság édes illatával. Aztán a forgatókönyvet valaki a tűzbe dobta. Williamet elragadta a szerencsejáték démona. Egy olyan szenvedély, ami lassan, de biztosan emésztette fel a vagyont, a becsületet, és végül a család jövőjét is. A selyemruhák helyét átvette a hitelezők kopogtatása az ajtón. A finom porcelán hangját felváltotta az árverésvezető kalapácsának rideg zaja. Sarah emlékezett az utolsó beszélgetésükre az apja egykori dolgozószobájában, amit akkorra már szinte teljesen kiürítettek. Az egyetlen megmaradt bútor egy súlyos tölgyfaasztal volt, amelyen ott hevert egy darab papír. Az atyai adóslevél. Nem volt több, mint tinta a pergamenen, de Sarah számára a családjuk sírkövét jelentette. A rajta szereplő összeg felfoghatatlan volt. Egy olyan mélység, ahonnan nem volt visszatérés. Apa, mit fogunk tenni? Kérdése a kongó ürességbe hullott. William az ablakon bámult kifelé, a hátát mutatva a lányának és a romoknak, amiket maga után hagyott. Mindig van egy út, Sarah, csak még nem látjuk. De Sarah látta. Látta a volt barátnők elforduló tekintetét az utcán. Hallotta a suttogásokat a háta mögött a piacon. Érezte a szégyen forró bélyegét a bőrén, ami kitörölhetetlen volt. A legrosszabbak a hitelezők voltak, a türelmüket vesztett, kemény arcú férfiak, akik már nem elégedtek meg az üres ígéretekkel. Az egyikük, egy Mr. Silas, különösen félelmetes volt. Tekintetében nem csak a pénz iránti vágy csillogott, hanem valami más, valami birtokló, ami végigfutott Sarah hátán a hideggel. Amikor apja utolsó értéktárgyát, egy zsebórát is elvesztett kártyán, Sarah tudta, hogy nincs több idő. Az út, amiről apja beszélt, nem előre vezetett, hanem el, messzire innen. Egyik éjjel, miközben a ház csendben aludt a megaláztatás takarója alatt, Sarah döntött. Csendben pakolt össze egy kis bőr utazótáskát. Belekerült néhány ruha, anyja ezüst medalionja, és egy kis pénz, amit az évek során titokban félretett. A táska aljára csúsztatta az apja asztalán talált adóslevél másolatát. Nem tudta, miért vitte magával. Talán azért, hogy emlékeztesse magát arra, mi elől menekül. Vagy talán azért, mert a papír volt az átok kézzelfogható bizonyítéka, amitől soha nem szabadulhatott. Az istállóban felnyergelte Starlightot, a hűséges kancát,
ami még a jobb időkből maradt rá. Az állat meleg lehellete párát képzett a hideg éjszakai levegőben, mintha csak ő is érezte volna a búcsú súlyát. Csendben, kislány, messzire megyünk, suttogta, és megsimogatta a ló sörényét. Aztán kilovagolt a birtokról, anélkül, hogy egyszer is visszanézett volna. Boston fényei lassan elhalványultak mögötte, mint egy kialvó gyertyalángja. Nem volt konkrét terve, csak egy irány, nyugat, a hegyek felé, ahol a neve semmit sem jelent, és a múltját talán maga mögött hagyhatja. A menekülés első napjai a remény jegyében teltek. Az őszi táj arany és vörös színekben pompázott, és a friss levegő mosta ki a tüdejéből a város folytogató porát. Kisebb fogadókban szállt meg, egyszerű, de becsületes emberek között, akik nem kérdezték, honnan jön, csak azt, hogy kére még egy tál meleg levest. De ahogy haladt egyre beljebb a vadonba, a táj megváltozott. A lankás dombokat felváltották a komor, sziklás hegyek, amik úgy meredtek az égre, mint a föld kővé vált fogai. Az időjárás is zordabra fordult. Az enyhe őszi esőt felváltotta a szúrós, jeges szél, ami mintha a csontjáig hatolt volna. Aztán egy délután elkezdett szállingózni a hó. Először csak játékos pelyhek voltak, amik táncoltak a levegőben, de hamarosan sűrű, vizes lepel lett belőlük, ami mindent eltakart. A hegyi ösvény, amit követett, lassan eltűnt a fehér takaró alatt. Starlight egyre nehezebben haladt, patái mélyen belesüppettek a hóba. Sarah a nyeregben görnyedt, a vastag gyapjúköpeny sem tudta már távol tartani a metsző hideget. Az ujjai elgémberedtek a kantáron, az arca pedig szinte érzéketlenné fagyott. A hóvihar könyörtelenül tombolt körülöttük. A szél süvítése betöltötte a fülét, egy monoton, félelmetes dallamot játszva a fák csupaszágain. Már nem látta az utat sem maga előtt, sem maga mögött. A világ leszűkült a kavargó fehérségre, és a saját, egyre lassuló szívverésére. A remény, ami napokkal ezelőtt még olyan erősen élt benne, mostanra pici, pislákoló mécsessé zsugorodott, amit a vihar minden egyes széllökése azzal fenyegetett, hogy végleg kiolt. Órák teltek el ebben a fehér pokolban. Starlight megállt, és hiába biztatta Sarah, nem volt hajlandó tovább menni. Az állat remegett a kimerültségtől és a hidegtől. Sarah lecsúszott a nyeregből, de a lábai alig tartották meg. A hó a térdéig ért, minden lépés iszonyatos erőfeszítésbe került. Rátámaszkodott a lóra, az arcát a hideg, nedves szőrébe fúrta. Kérlek, Starlight, csak még egy kicsit. De a ló csak a fejét rázta. Vége volt. Itt a senki földjén, egy névtelen hegyoldalban éri utol a vég, amit apja felelőtlensége indított el. A kétségbeesés hidegebb volt, mint a hó. Egyfajta fásult beletörődés lett úrrá rajta. Talán ez a sorsa. Eltűnni a világ szeme elől, egy jégbe fagyott titokként. Lehúnyta a szemét, és már majdnem átadta magát a zsibbasztó álomnak, ami a fagyhalál előszobája. De akkor a szempilláin keresztül, a sűrű hófüggönyön át megpillantott valamit. Egy apró, sárgás fénypontot a távolban. Olyan valószínűtlen volt, mint egy csillag, ami lehullott az égből. Először azt hitte, csak a képzelete játszik vele. A haldokló elme utolsó tréfája. Kinyitotta a szemét, és erősen koncentrált. A fény ott volt. Halvány, de kitartó. Egy ablak, egy ház. Menedék. Ez a felismerés úgy hatott rá, mint egy ostorcsapás. Felébresztette benne a haldokló élni akarást. Utolsó erejét összeszedve megragadta Starlight kantárját, és elindult a fény irányába. Lépésről lépésre vonszolta magát a mély hóban, a széllel dacolva. Minden egyes lélegzetvétel fájt, a tüdeje égett a jeges levegőtől. De a fénypont, mint egy világító torony a viharos tengeren, maga felé vonzotta. Ahogy közelebb ért, kirajzolódtak egy épület körvonalai. Egy masszív, rönkökből épült ház, ami szilárdan állt a viharban, mintha a hegyből nőtt volna ki. Egy cégér nyikorgott a szélben, fekete medve fogadó. A megkönnyebbülés könnyei forrón gördültek végig jeges arcán. Megmenekült. Azt hitte, a sors végre rámosolygott, és egy biztonságos kikötőbe vezette a legvadabb viharból.
Még nem tudhatta, hogy nem a vihar elől talált menedéket, hanem a vihar szemébe sétált be. A kétségbeesésnek van egy különös tulajdonsága. Képes elhitetni az emberrel, hogy a legközelebbi ajtó a megmenekülés kapuja. Sarah reszkető kézzel lökte meg a fekete medve fogadó nehéz tölgyfa ajtaját, és a súlyos fa nyikorogva engedett. A küszöböt átlépve a vihar fülsiketítő süvítése egy csapásra elnémult, mintha egy másik világba lépett volna. Itt bent mély, síri csend uralkodott, amit csak egy hatalmas kőkandallóban pattogó tűzhangja tört meg. A hirtelen meleg és a szélcsend szinte megszédítette. A levegőben száraz fa, hamu és valami fűszeres, talán fenyőgyanta illata terjengett. A szeme lassan szokott hozzá a félhonályhoz, amit a tűz és egyetlen pislákoló olajlámpa fénye világított be. A helység hatalmas volt, a mennyezetet vaskos gerendák tartották, a falakat pedig megannyi vadásztrófea és régi, megsárgult térkép díszítette. De a fogadó üres volt. Sehol egy vendég, sehol egy lélek. Becsukta maga mögött az ajtót, a retesz súlyos kattanással esett a helyére. A hátát a fának vetette és hagyta, hogy a kimerültség végre úrrá legyen rajta. A jeges ruhái olvadni kezdtek, apró tócsa gyűlt köré a durva deszkapadlón. Percekig csak áltott, huny szemmel, élvezve a csendet és a viszonylagos biztonságot. Haló? Van itt valaki? A hangja reket volt és gyenge, alig több egy suttogásnál. A válasz nem szavak formájában érkezett, hanem egy árnyék mozdult meg a szoba legtávolabbi, legsötétebb sarkában. Egy szék nyikordult, és egy alak emelkedett fel, aki addig mozdulatlanul ült a sötétben, mintha csak a fogadó egy darabja lett volna. Magas volt, széles vállú, a tűz fénye csak a sziluettét rajzolta ki. Lassan, megfontolt léptekkel közeledett, és a csizmája tompán dobbant a padlón. Ahogy kilépett a fénybe, Sarah meglátta az arcát. Zord, szögletes vonások, sűrű, sötét haj, és két szem, ami olyan mély és hideg volt, mint egy hegyi tóvize télvíz idején. Nem volt benne sem meglepetés, sem szánalom, csak éber, kutató figyelem. Ez lehetett a fogadós. Jacob. A vihar elől menekül? A hangja mély volt és rezonáló, mint a hegyek morajlása. Nem kérdés volt, inkább megállapítás. Igen, a lovam is kint van, kimerült. Sarah próbálta összeszedni magát, kiegyenesedni, visszanyerni valamit az egykori méltóságából. Az istálló nyitva van, talál magának helyet. A férfi tekintete végigsiklott Sarah átázott ruháin. Megállapodott az arcán, majd visszatért a szemébe. És maga? Mit akar? Egy szobát, csak éjszakára, amíg a vihar elül. Jacob egy pillanatig nem szólt semmit, csak állt és nézte őt, mintha a lelkébe látna. A csend nyomasztóvá vált. Sarah feszengeni kezdett a fürkésző tekintet alatt. Úgy érezte, meztelenre vetköztetik a szavai, a múltja, a szégyene. A szoba pénzbe kerül. A szavak egyszerűek voltak, tényközlőek, minden érzelemtől mentesek. És ezek a szavak voltak azok, amiktől Sarah a legjobban rettegett. A torkában gombóc nőtt. A bostoni úri hölgy, aki most egy vadonbeli fogadóban kénytelen alamizsnáért esedezni, lehajtotta a fejét, a padlót nézte. Uram, nekem nincs pénzem. A beismerés halkan hangzott el, szinte elveszett a tűz ropogásában, de a férfi hallotta. Sarah a legrosszabbra készült, arra, hogy a férfi kineveti, vagy dühösen visszaküldi a viharba. De Jacob nem tett semmi ilyesmit. Arcán semmilyen változás nem látszott, mintha pontosan ezt a választ várta volna. Tudom. A szó úgy hullott a csendbe, mint egy kő a kútba. Sarah felkapta a fejét. Micsoda? Tudom, hogy nincs pénze. Tudom, hogy ki maga, Miss Sarah. Sarah lélegzete elakadt. A neve, itt, a világ végén, ennek az idegennek a szájából. Hogyan? A férfi lassan megfordult, és odasétált egy masszív íróasztalhoz, ami a kandalló mellett állt. Kinyitott egy fiókot, és kivett belőle egy vaskos kötek papírt, átkötve egy vörös szalaggal.
Visszasétált és letette az iratokat a fogadó közepén álló nagy asztalra. A mozdulat csendes volt, de mégis olyan súlyos, mint egy ítélethirdetés. Ismeri ezeket, feltételezem. Sarah odalépett az asztalhoz. A keze renegett, ahogy a papírokhoz nyúlt. Felismerte a pecséteket, az aláírásokat. Adóslevelek, zálogjegyek, kötelezvények. Apja szégyenének minden egyes darabja ott hevert előtte. Egy egész életnyi rossz döntés, egy család tönkremenetelének krónikája. De hogy ezek Bostonban voltak? Különböző hitelezőknél? Valóban, de most már mind egy helyen vannak. Nálam. Felvásároltam az összeset. Jacob hangja továbbra is nyugodt maradt, de a szavaiban ott rejlett a csapda acélos keménysége. Az apja minden adóssága, az enyém. Sarah hátrált egy lépést, mintha megütötték volna. Most már értette. Ez nem véletlen volt. Nem a sors szeszélye vezette ide, hanem egy gondosan megtervezett út végállomása volt. Mit akar tőlem? Az adósságot ki kell fizetni. Ez a törvény. De hát mondtam, nincs semmim. Ó, de van. Van valamije, ami értékesebb minden pénznél. A férfi tekintete most már nem volt hideg. Valami más égett benne. Valami ősi, birtokló ösztön. Az apja elvette tőlem a jövőmet. Én cserébe az övét veszem el. Magát. A szavak a levegőben lógtak, felfoghatatlanul. Nem értem. Nagyon is érti. Az adósságért cserébe nem a pénzét kérem. Legyen a feleségen, Miss Sarah, és az apja tartozása a múlté lesz. Eltörlöm. Elégetem. Mindörökre. Sarah szája tátva maradt, de nem jött ki rajta hang. A világ a feje tetejére állt. Mielőtt egyetlen szót is szólhatott volna, mielőtt sikíthatott vagy tiltakozhatott volna, Jacob lassan elsétált mellette. Odament a bejárati ajtóhoz. Sarah csak a hátát látta, hogy a férfi a zsebébe nyúl, és elővesz egy súlyos, fekete vaskulcsot. Behelyezte az árba. A kulcs elfordításának hangja élesen, fémesen csengett a csendben. Egyetlen, végleges kattanás. A csapda bezárult. Jacob kivette a kulcsot a zárból, és lassan a nadrágja zsebébe csúsztatta. Aztán megfordult, és visszanézett Sarahra. Az arca olyan volt, mint egy kőbevésett maszk. Isten hozta itthon. A fekete medve fogadó többé nem menedék volt a vihar elől. A börtönévé vált. A kulcs kattanása után a csend megváltozott. Nem volt többé a vihar elől keresett menedék csendje. Ez a csapda csendje volt, nehéz és végleges, mint egy sírkő. Sarah ott állt a fogadó közepén. A bőre alatt még érezte a kinti vihar hidegét, de a lelkében egy egészen másfajta fagy terjedt szét. Jacob a zsebébe süllyesztette a kulcsot, mintha csak egy követ ejtett volna egy mély kútba. A mozdulat egyszerű volt, hétköznapi, és éppen ettől lett olyan szörnyűséges. Az arca nem tükrözött sem diadalmat, sem gyűlöletet, csak a tények rideg nyugalmát. A lova el van látva. Az emeleten van egy szoba, tiszta, használhatja. A hangja tárgyilagos volt, mintha csak az időjárásról beszélne, nem pedig egy emberi élet zálogba vételéről. Sarah nem válaszolt. A szavak elakadtak a torkában, megfagyva a döbbenettől és a hirtelen feltörő, tehetetlen daktól. A szeme a hatalmas kőkandallóra tévedt, ahol a lángok mohónnyal adosták a hasábokat. A tűz volt az egyetlen, ami élt és mozgott ebben a megdermedt pillanatban. Az volt az egyetlen melegség a hideg valóságban. És abban a pillanatban Sarah megesküdött magának, hogy nem fog megtörni. Ha ez a férfi azt hiszi, hogy egy meglekadt madárkát fogott, akit könnyedén a kalitkába zárhat, akkor tévedett. Az éjszaka végtelennek tűnt. Sarah nem ment fel a felajánlott szobába. Egy a kandallótól távol eső, kemény támlájú faszéken ült, egyenes háttal, a büszkeség páncéljába burkolózva. Jacob nem szólt egy szót sem. Végezte a dolgát, mintha Sarah ott sem lenne. Bezárta a zsalugátereket, eloltotta az olajlámpát,
és egy takarót hagyott egy közeli padon. Aztán felment az emeletre vezető lépcső, a léptei súlyosan visszhangoztak a csendben. Amikor a szürke hajnal első fényei beszivárogtak a hófötte ablakokon, Sarah már ébren volt, vagyis még mindig ébren volt. A fogadó lassan ébredezett, a rönkfalak nyikorogtak, ahogy a reggeli hidegben összehúzódtak. Hamarosan frissen főzött kávé és sült szalonna illata töltötte be a levegőt. Jacob lejött a lépcsőn, már felöltözve, a napi munkára készen. Ránézett Sarahra, aki még mindig ugyanabban a testtartásban ült a széken, mint egy szobor. A férfi egy tányért tett az asztalra, rajta tojással és szalonnával, mellé egy bögre gőzölgő kávét. Egyen! A szó parancsként hangzott, de Sarah a szemébe nézett, a tekintete jeges volt. Nem vagyok éhes. Ez volt az első lövés a háborújukban. Jacob egy pillanatig nézte, majd megvonta a vállát. Ahogy akarja, ott lesz, ha meggondolja magát. Azzal felvette a nehéz kabátját és kiment az ajtón, amit belülről egy súlyos retesszel zárt be. Sarah hallotta a lépteit a hóban, ahogy az istálló felé tartott. Egyedül maradt. A nap lassan bánszorgott. Odakint a hó szakadatlanul esett, a világot egy vastag, fehér paplan alá temetve. A fogadó maga is szereplővé vált ebben a néma drámában. Régi volt és komor, a falakon lévő agancsok és kitömött állatok némán figyelték a nőt. Minden recsegés, minden nyikorgás felerősödött a csendben, emlékeztetve Sarah-t az elszigeteltségére. A gyomra korgott az éhségtől, a kávé illata szinte marta az orrát, de nem nyúlt az ételhez. Ez volt az egyetlen dolog, ami felett még hatalma volt. A saját teste. Jacob néhány óra múlva visszatért, a kabátját hó lepte be. A csizmáját a bejáratnál rúgta le, és egy szót sem szólva megrakta a tüzet. Mozgásában volt valami könyörtelen, ritmikus nyugalom, ami Sarah-t egyszerre irritálta és megrémítette. Úgy mozgott ebben a házban, mint egy király a birodalmában. A férfi tekintete észrevétlenül, de szüntelenül rajta pihent. Amikor fát hozott be, amikor vizet melegített, vagy amikor egy bőrszíjat javított a tűz mellett, Sarah érezte a pillantását. Nem volt tolakodó vagy kihívó. Olyan volt, mint egy ragadozóé, ami türelmesen figyeli a csapdába esett zsákmány minden rezdülését. Délben Jacob ismét ételt tett az asztalra, meleg levest és friss kenyeret. Az illata betöltötte a szobát, próbára téve Sarah elszántságát. De a nő megkeményítette a szívét, és az ablakon át a fehér semmit bámulta. Az elutasítás lett a fegyvere, a csend, a pajzsa. Jacob megette a saját adagját, lassan, megfontoltan, majd elpakolt maga után. A nap hátralévő részében alig mozdultak. A férfi egy könyvet olvasott a tűz mellett, Sarah pedig a székén ült, az éhség és a kimerültség lassan mardosta a kitartását. A feszültség a levegőben szinte tapintható volt, sűrűbb, mint a kinti hóvihar. Két akarat feszült egymásnak a rönkház folytogató csendjében. Ahogy az este ismét leszállt, Jacob felállt és odalépett hozzá. Egy tiszta gyapjútakarót tett a szék karfájára. Hideg lesz éjjel. Majd szó nélkül otthagyta és ismét felment az emeletre. Sarah sokáig nézte a takarót. Egy apró gesztus volt, ami mégis összezavarta. Végül, amikor a hideg már a csontjaiba mart, remegő kézzel maga köré tekerte a puha anyagot. A tűz lassan parázslott a kandallóban, a ház pedig lélegzett körülötte a maga öreg, fás illatával. Ez volt a fogság első napjának vége, és a háború csak most kezdődött. A második nap hajnala ugyanolyan szürke és reménytelen volt, mint az első. Sarah a takaró alatt ébredt a székben, a tagjai elgémberedtek, a gyomra pedig élesen, követelőzően korgott. Belátta, hogy az éhezés nem fegyver, csupán lassú öngyilkosság. Ha túl akarja élni ezt, és ha esélyt akar a szökésre, erőre van szüksége. Amikor Jacob lejött és letette elé az apkását és a kávét, a nő egy pillanatnyi habozás után enni kezdett. Nem nézett a férfira, a szemét a tányérjára szegezte, de érezte Jacob pillantását. Nem volt benne diadal, csak csendes, megfigyelő nyugalom. Miután végzett, Sarah felállt. Az ereje lassan visszatért, és vele együtt a nyugtalanság is. Nem ülhetett tovább egy helyben, mint egy megbékjózott állat. Fel kellett mérnie a börtönét.
Elkezdte a felfedezést, lassan, megfontoltan, mintha csak egy vendég lenne, aki körülnéz. A nagy közös helyiségből egy sötét folyosó nyílt. Az egyik oldalon a konyha volt, meglepően tiszta és rendezett, tele rézedényekkel és befőttekkel teli polcokkal. A másik oldalon egy kisebb szoba, ami egyfajta irodaként vagy könyvtárként funkcionált. A polcokon régi bőrkötéses könyvek sorakoztak. A témájuk a hegyekről, a vadászatról és a történelemről szólt. Sarah végigfuttatta az ujját a gerinceken. Mindenhol ugyanaz a kép fogadta. Az ablakok vastag üvegein túl a hó már-már a párkányig ért. Fehér, mozdulatlan falak vették körül a házat, elzárva minden menekülési útvonalat. A világ odakint megszűnt létezni. Csak ez a ház volt, a csend és a fogvatartója. A folyosó végén egy újabb ajtóra bukkant, sötét tölgyfából készült, mint a bejárat, de ezen nem volt retesz, csak egy régi, rozsdás kirincs és egy kulcslyuk. Megpróbálta lenyomni a kirincset. Zárva volt. Ne fáradjon! Sarah összerezzent. Jacob hangja a háta mögül jött, csendesen, de minden szava súlyos volt. A férfi a folyosó másik végében állt, a karját a mellkasán fonta össze, és egyszerűen csak nézte őt. Sarah lassan elvette a kezét a kivincsről, de nem fordult meg. Mi van ott? Semmi, ami magára tartozna. A válasz rideg volt és végleges. Jacob lassan odasétált hozzá, megállt mellette, de nem a nőre nézett, hanem az ajtóra. Vannak szabályok ebben a házban, mondta halkan, szinte magának. A háza magáé, bármit használhat. A könyveket, a konyhát, a tüzet. Szabadon mozoghat. Egy pillanatra elhallgatott, majd a tekintetét Sarahra emelte. De ez az ajtó zárva marad, és a bejárati ajtó is. A távozás gondolatát pedig verje ki a fejéből. A hegy nem bocsát meg, főleg nem ilyenkor. Nem fenyegetés volt, egyszerű ténymegállapítás. Ettől a perctől kezdve a zárt ajtó lett Sarah megszállottsága, a rejtély, amit meg kellett fejtenie. Úgy érezte, a kulcs Jakob múltjához, és talán a saját szabadulásához is az ajtó mögött rejlik. A tehetetlen düh apró lázadásokban tört ki belőle. Egyik délután, amikor Jakob fát vágott kint, Sarah a könyvtárszobában átrendezte a könyveket, összekeverte a köteteket, a történelmet a botanikával, a regényeket az atlaszokkal. Gyerekes dolog volt, de abban a pillanatban a szabadság egy apró szikráját jelentette. Amikor Jakob visszatért, észrevette a változást. Nem szólt egy szót sem. Egyszerűen csak a nap hátralévő részében, amikor épp nem volt más dolga, módszeresen visszarakosgatta a könyveket a helyükre. A saját, láthatatlan rendszere szerint. A nyugodt, zavartalan mozdulatai őrjítőbbek voltak bármilyen kiabálásnál. Egy másik alkalommal vacsora közben Sarah véletlenül felborított egy pohár vizet. A víz szétömlött az asztalon, lecsorgott a padlóra. Jakob lassan letette a villáját. Felállt, hozott egy rongyot, és szótlanul feltörölte a vizet, mintha mi sem történt volna. Sarahra még csak rá sem nézett. És a nő megértette. Ezt a férfit nem lehet kibillenteni a nyugalmából ilyen pitiáner eszközökkel. A ridegsége egy erődfala volt, amin a düh és a hisztéria egyszerűen lepereg. Az este ismét csendben telt. Sarah a tűz mellett ült, de most nem a lángokat nézte, hanem a férfit, aki vele szemben egy széken ülve egy kést fenn. A penge ritmikusan siklott a fenőkövön, a hang monoton volt és megnyugtató. Vagy talán inkább bajós. Sarah rájött, hogy semmit sem tud erről az emberről. Csak azt, hogy ő a fogvatartója, és hogy a sorsa a kezében van. De ki volt ő valójában? Miért pont őt választotta? Miért pont az apja adósságát? És legfőképpen, mit rejt a zárt ajtó? A klausztrofóbia érzése folytogatóbb volt, mint valaha. Nem a ház falai zárták be, hanem a tudatlanság. Jakob befejezte a késélezést, megtörölte a pengét és a bőrtokjába csúsztatta. Felnézett, és a tekintetük egy pillanatra találkozott a tűzfényében. Jakob szemében nem volt semmi,
sem harag, sem vágy, sem gyűlölet. Csak a hegyek végtelen hideg magánya. És Sarah tudta, hogy ha meg akarja érteni a börtönét, először a börtönőrét kell megértenie. Napok teltek el a hó és a csend fogságában. A lázadás apró tüzei kialudtak Sarah lelkében. Helyüket a tompa beletörődés és a feszült megfigyelés vette át. A napok egyhangú ritmusban követték egymást, melyet csak a tűzrakás, az étkezések és a kinti vihar halkuló, majd újra felerősödő morgása tagolt. Jacob továbbra is szótlanul végezte a dolgát, de Sarah már nem csak a fogvatartóját látta benne, hanem a ház szellemét is. A férfi minden mozdulata a helyhez tartozott, mintha ő maga is a rönkfalakból, a kőből és a hegyvidéki erdőből nőtt volna ki. A háborújuk csendes állóháborúvá szelédült, ahol a lövészárkokat a kandalló két oldalán ásták meg. Egy este azonban valami megváltozott. Jacob nem a szokásos módon tette le az ételt a Sarah által elfoglalt távoli asztalra. 2 tányérral terített meg a nagy, központi asztalnál, egymással szemben. A sült hús és a párolt zöldségek illata betöltötte a helységet. Jacob a saját helyére ült és Sarahra nézett. Ide üljön, velem eszik. Nem volt kérdés a hangjában, csak egyszerű, megfellebbezhetetlen parancs. Sarah egy pillanatig habozott, a dac utolsó szikrája még pislákolt benne, de az éhség és egy furcsa, újfajta kíváncsiság erősebb volt. Lassan felállt és odasétált az asztalhoz, leült a kijelölt helyre. A köztük lévő távolság hirtelen lecsökkent. Most már nem csak a férfi sziluettjét látta, hanem az arcának barázdáit, a tűz fényében megcsillanó, komoly szemeit. Percekig csendben ettek. Csak a kések és villák koccanása törte meg a hallgatást. Sarah feszengve ült, minden porcikájával a másikra figyelt. Aztán Jacob váratlanul megszólalt. Ezek a hegyek nem valók gyenge embereknek. Sarah felkapta a fejét. A férfi nem ránézett, hanem a tányérja fölött a sötét ablak felé, mintha a kinti, láthatatlan csúcsokat kémlelné. Nincsenek itt törvények, csak egyetlen egy. Az erősebbé. A természet nem ismer szánalmat. Elveszi, ami az övé. Aki nem tiszteli, azt eltemeti a hó alá, vagy hagyja éhen halni. A hangja mély volt és rekettes, mintha ritkán használná hosszabb mondatokra. Nem az adósságról beszélt, nem a helyzetükről, hanem a világról, ami körülvette őket. Az emberek a városokban azt hiszik, uralják a világot. De itt megtanulod, hogy csak porszemek vagyunk. A hegy eldönti, ki él és ki hal. Sarah letette a villáját és hallgatta a férfit. Most először látott repedést a rideg páncélon. A szavai mögött nem kegyetlenség volt, hanem egyfajta keserű tisztelet a mindent uraló erő iránt. És a szavai mögött ott volt a mélységes, mindent átható magány. Annak az embernek a magánya, aki régóta egyedül néz farkasszemet a természet könyörtelenségével. A vacsora után Jacob felállt és egy régi, faragott fadobozt vett elő egy polcról. Letette az asztalra kettejük közé és kinyitotta. Egy sakktábla volt benne. A bábuk csontból és sötét diófából készültek. A figurák kidolgozása finom volt, látszott rajtuk a gondos kézi munka. Jacob elkezdte felállítani a bábukat a helyükre. A mozdulatai lassúak és megfontoltak voltak. Nem szólt egy szót sem, nem hívta játékra a nőt. Egyszerűen csak előkészítette a csatateret. Egy olyan küzdelemhez, aminek világos szabályai vannak, ahol az ész és a stratégia számít, nem a nyerserő. Sarah lenézett a táblára, a fekete és fehér négyzetekre, és megértette a néma ajánlatot. Mielőtt azonban a játszma elkezdődhetett volna, a kandallóban a tűz alább hagyott, a lángok már csak pislákoltak. A szobában érezhetően hűvösebb lett. Jacob felállt, hogy újabb fahasábokat tegyen a tűzre. Odalépett a tűztér mellett felhalmozott rönkökhöz, és lehajolt egy különösen nehéz, vastag darabért. Ahogy felemelte, a fa egyensúlya megbillent. Sarah anélkül, hogy gondolkodott volna, ösztönösen felpattant. Odalépett, és a másik kezével megtámasztotta a hasáb túlsó végét, segítve a férfit, hogy egyensúlyba hozza. A mozdulat csendes volt és gyors. A keze egy pillanatra hozzáért Jacob kézfejéhez.
A férfi bőre durva volt és meleg a tűz közelségétől. Mindketten megdermedtek. Jacob lassan felemelte a tekintetét, és a tűz parazsának fényében a nő szemébe nézett. Ebben a pillantásban nem volt semmi a régi ellenségeskedésből, csak meglepetés. És talán valami más is, valami mélyebb, amit Sarah még nem tudott megfejteni. Közösen emelték a fahasábot a parázsra. A szikrák felpattantak, és az új fa lassan lángra kapott, meleg fénnyel árasztva el a szobát. A napok óta tartó fagyos csend megtört. Nem szavakkal, hanem egyetlen, közös mozdulattal. A háború nem ért véget, de a harcmező szabályai örökre megváltoztak. Az a közös mozdulat a kandalló előtt megváltoztatott valamit a levegőben. A feszültség nem múlt el, de átalakult. A nyers ellenségeskedés helyét egyfajta súlyos, várakozással teli csend vette át. A sakktábla érintetlenül állt az asztalon, egy néma kihívás, amit egyikük sem fogadott el. A játszma már nem a táblán zajlott, hanem a tekintetekben, a mozdulatokban, a ki nem mondott szavakban. Sarah napközben a könyvtárszobába húzódott vissza. A hely menedékké vált, egy csendes zúg, ahol a gondolatait rendezgethette. De már nem a könyvek érdekelték, hanem a tárgyak. Az apró személyes holmik, amelyek egy másik életről meséltek. Azt kereste, ami felfedheti Jacob titkát, ami választ ad a miértekre. Egyik délután, miközben Jacob kint volt, hogy az állatokat ellássa, Sarah tekintete egy magas polcon álló, sötét fadobozra esett. Por fette, és szinte beleolvadott a polc árnyékába. Valami azt csúgta neki, hogy ez más, mint a többi holmi. Óvatosan felállt egy székre, és leemelte. Nehezebb volt, mint gondolta. A tetején halvány, kopott intarzia mintázata látszott. Egykor talán virágokat vagy indákat ábrázolt. Az oldalán egy apró, réz kulcslyuk volt. Sarah letette az asztalra, és az ujjával végig simított a fa erezetén. Érezte, hogy valami személyeset, valami tiltottat tart a kezében. A kíváncsisága azonban erősebb volt a félelemnél. A doboz oldalán egy kis fiókban megtalálta a felhúzó kulcsot. A keze kissé remegett, ahogy beillesztette a szerkezetbe, és lassan elfordította. Kattogó, nyikorgó hangot hallatott, mint egy szerkezet, amit hosszú ideje nem ébresztettek fel álmából. Aztán felnyitotta a fedelet. A ház folytogató csendjét hirtelen egy tiszta, törékeny dallam törte meg. Egy egyszerű, szívszorítóan gyengéd altatódal volt. A hangok apró üvegcsengőkként peregtek a levegőben, betöltve a komor szobát egy rég elfeledett melegséggel. Sarah lehunyta a szemét, és egy pillanatra elfelejtette, hol van. A dallam egy másik világról mesélt, egy békés, szeretettel teli otthonról. Aztán hirtelen zajt hallott. Kinyitotta a szemét, és Jacob állt a könyvtárszoba ajtajában. A férfi nem dühösnek tűnt, annál sokkal rosszabb volt. Az arca hamuszürke volt, a szemei kitágultak a döbbenettől, és egy olyan mélységes, nyers fájdalomtól, amit Sarah még soha nem látott emberi arcon. Mintha a dallam minden egyes hangja egy tördöfés lett volna a szívébe. Hagyja abba. A hangja alig volt több suttogásnál, rekedt és megtört. Sarah mozdulni sem bírt a látványtól. Jacob lassan, mechanikus mozdulatokkal odalépett az asztalhoz. A keze, ami eddig mindig olyan biztos és erős volt, most láthatóan remegett, ahogy lehajtotta a zenedoboz fedelét. A dallam hirtelen elhallgatott. A csend, ami utána következett, fülsiketítőbb volt, mint bármilyen zaj. Jacob nem nézett Sarahra. A tekintetét a néma dobozra szegezte, mintha attól félne, hogyha felemeli a fejét, a világ darabokra hullik körülötte. Szó nélkül megfordult és kiment a szobából. Sarah ott maradt egyedül, a szíve hevesen vert. Ebben az egyetlen lemeztelenített pillanatban többet tudott meg a férfiról, mint az elmúlt napokban összesen. Már nem csak egy szörnyeteget látott benne, egy kegyetlen fogvatartót, hanem egy sebesült embert, aki egy elviselhetetlen tehersúlya alatt roskadozik. Később, aznap este, a tűz ropogása mellett ültek, a szokásos feszült csendben. De a csend most más volt. Sarah már nem a férfitől félt, hanem a fájdalmától.
A gondolatai visszatértek a könyvtárszobába. Jacob felállt, hogy megigazítsa a tüzet, és egy vastag, bőrkötéses könyv esett le a kandalló párkányról. Kinyílt, ahogy a padlóra esett. Sarah ösztönösen lehajolt, hogy felvegye. És akkor meglátta a lapok közé csúsztatott, megsárgult fényképet. Egy fiatal nő nézett vissza rá a képről, a szemei kedvesen mosolyogtak. A karjában egy pólyába bugyolált csecsemőt tartott. Mögöttük pedig ott állt a fekete medvefogadó. A falak még újak voltak. A cégér frissen festett. Sarah szíve összeszorult. Tudta, kiket lát. Ne nyúljon hozzá! Jacob hangja éles volt, mint a jégcsap. Mielőtt Sarah felegyenesedhetett volna, a férfi kitépte a kezéből a fényképet. A mozdulat durva volt és hirtelen. Azt mondtam, az az én dolgom, semmi köze hozzá. Sarah lassan felállt és a szemébe nézett. A férfi dühe állarc volt csupán, egy vékony réteg, ami a mélységes szomorúságot takarta. Jacob a kezébe markolta a képet, mintha az élete függne tőle. Aztán anélkül, hogy egy további szót szólt volna, megfordult és felment a lépcsőn, eltűnve az emelet sötétjében. Sarah egyedül maradt a tűzfényénél, de már nem a saját fogságán gondolkodott, hanem azon a láthatatlan börtönön, amelyben ez a férfi élt már hosszú, hosszú évek óta. És a rejtélyes, zárt ajtó titka lassan kezdett értelmet nyerni. A fényképpel való összecsapás után a ház csendje megváltozott. Már nem a feszültség csendje volt, hanem a gyászé. Mintha a leejtett kép felszakított volna egy régi sebet, és a belőle szivárgó fájdalom most láthatatlan kötként terjengett a szobákban. Sarah a következő nap reggelén a kandalló előtt ült, de a tűz melege nem érte el. A gondolatai Jacob arca körül forogtak, ahogy a férfi a lépcsőn felfelé menetelt, kezében a múlt egy darabkájával. A dű mögött rejlő mélységes szomorúság nem hagyta nyugodni. Kora délelőtt Jacob megjelent a hallban, vastag téli kabátot és csizmát viselt. Egy szót sem szólt, a tekintetét szándékosan elkerülte Sarahét. Mozdulatai nehézkesek, szinte gépiesek voltak. Felkapott egy fejszét a fal mellől, és elindult az ajtó felé. Sarah tudta, hová megy. Az istállóba, az állatokhoz, vagy fát vágni a hóval borított erdő szélére. Olyan feladatokhoz, amelyek fizikai erőt igényelnek, és egy időre elnémítják a gondolatokat. A nehéz tölgyfaajtó nyikorogva kinyílt, beengedve egy hullámnyi fagyos levegőt, majd egy tompa puffanással becsukódott. Jacob elment. Sarah egyedül maradt. A ház hirtelen hatalmasnak és üresnek tűnt. A csend most lehetőséget rejtett. A nő lassan felállt, és a tekintete az emeletre vezető lépcsőre szegeződött. A zárt ajtó hívta. A rejtély, ami mögötte lapult, már nem csak a kíváncsiságát izgatta. Úgy érezte a válasz Jacob tettére. A férfi egész lényére ott rejtőzik, abban a lezárt, néma szobában. De az ajtó zárva volt, és a kulcsot sosem látta. Hol rejtene el egy férfi, mint Jacob, egy ilyen fontos kulcsot? Nem egy nyilvánvaló helyen. Valahol, ami egyszerre van szem előtt, és mégis rejtve. A tekintete végig siklott a nagyterem falain, a polcokon, a bútorokon. Megállapodott a hatalmas kőkandallón, a ház szívén, a meleg és a konfliktusok központján. Odalépett a párkányhoz, ahol a tegnap este a könyv leesett. Ujjai végig simítottak a durva, hideg kövön. Kereste a repedéseket, a meglazult részeket. A párkány jobb szélén, egy díszes faragás mögött, az ujjai valami mást éreztek. Egy kő enyhén mozgott. A szíve hevesebben kezdett verni. Körömmel óvatosan kipiszkálta a követ a helyéről. Mögötte egy kis üreg tátongott, sötét és poros. Belenyúlt, és az ujjai hideg fémhez értek. Lassan kihúzta. Egy egyszerű, fekete vaskulcs volt. Nehéz és hideg. A múlt kulcsa. Sarah a kezében szorongatta a kulcsot, mintha az égetné a bőrét. Lábújhegyen, lélegzet visszafolytva osont fel a recsegő fa lépcsőn. Minden lépés visszhangzott a csendben. Megállt a folyosó végén álló, sötét faajtó előtt. Remegő kézzel illesztette a kulcsot az árba. Tökéletesen illett bele. Lassan elfordította. A zár kattanása fülsiketítően hangosnak tűnt a síri csendben. Sarah egy pillanatra megdermedt, hallgatózott.
de csak a saját szívverését hallotta. Lassan lenyomta a kilincset, és benyitott az ajtón. A szoba levegője állott volt, és nehéz. Az időszaga, a por és a rég elfeledett emlékek illata. A sötétítő függönyök be voltak húzva, de egy vékony résen beszűrődött a hófehér táj vakító fénye, pászmát vetve a levegőben táncoló porszemcsékre. Ahogy a szeme hozzászokott a félhomályhoz, a formák lassan kirajzolódtak. A fal mentén egy kicsi, faragott faágy állt. Mellette egy hintaló, mozdulatlanul, mintha egy soha el nem kezdett játékra várna. A sarokban egy láda volt, a fedele nyitva, és apró, kézzel varrott rongybabák és fakatonák kandikáltak ki belőle. Mindenen vékony porréteg ült, mint egy finom, szürke lepel, ami megőrizte a pillanatot az enyészettől. Ez egy gyerekszoba volt. Sarah lassan, szinte lebegve lépett beljebb. A padló a súlya alatt megnyikordult. A tekintete az ablak alatti bölcsőre esett. Üres volt. És abban a pillanatban Sarah mindent megértett. A zenedoboz dallama egy altatódal volt. A fényképen egy anya és a gyermeke volt. Jacob dükitörései nem a kegyetlenségből fakadtak, hanem egy elviselhetetlen, feldolgozatlan gyászból. Ez a szoba volt Jacob traumájának a szíve, a fizikai bizonyítéka annak, amit elveszített, a feleségét és a gyermekét. Ez a felismerés szédítő erővel vágott melbe. Sarah hátratándorodott és a falnak támaszkodott. Most már értette a férfi megszállottságát. Jacob nem egyszerűen egy feleséget akart az adósságért cserébe. Ennél sokkal borzalmasabb volt a helyzet. Egy elveszett családot akart újraalkotni. Egy betölthetetlen űrt próbált betömni vele, Sarahval, egy torz, kétségbeesett kísérlet keretében. Nem fogvatartó és fogoly voltak, hanem egy gyászoló férfi és egy élő szellem, akit egy halott nő helyére szántak. A félelem, amit eddig érzett, átalakult. Helyét egy mélységes, hideg szánalom, és a helyzet iszonyatának felismerése vette át. Sarah nem tudta, mennyi ideig átott a múlt fagyos csendjében. Csak a kintről hallatszó tompa puffanás, a fejszecsapás hangja ébresztette fel a révületből. Jacob dolgozott. Hamarosan visszajöhet. Kirohant a szobából, mintha kísértetek üldöznék. Csendesen bezárta az ajtót, a kulcsot visszacsúsztatta a helyére, a meglazult követ pedig gondosan visszanyomta a falba. Letörölte a kezéről a port, és visszament a lépcsőn. Leült a kandalló elé, ugyanoda, ahol a férfi otthagyta. De már minden más volt. A ház falai most nem csak őt zárták be, hanem egy szörnyű tragédia emlékét is őrizték. Amikor nem sokkal később az ajtó újra kinyílt, és Jacob belépett, a ruháján hópelyhekkel, Sarah már nem a fogvatartóját látta, hanem egy összetört embert, aki egy sírkamrában él, és kétségbeesetten próbál életet lehelni a halottakba. Aznap este a vacsora érintetlenül hűlt ki az asztalon. A tűz ropogott, árnyakat vetve a falakra, de a melege nem tudta áttörni a köztük lévő fagyos burkot. Jacob a székében ült, a tekintete a lángokba révett, de nem a tüzet látta. Sarah vele szemben foglalt helyet, a kezeit az ölében tördelve. A gyerekszoba képe, a porlepte csend és az üres bölcső látványa beleégett a retinájába. A csend már nem volt feszült. Annál sokkal rosszabb volt. Súlyos volt, tele ki nem mondott szavakkal, és egy szörnyű, mindent beborító gyásszal. Sarah tudta, hogy nem maradhatnak így. Ez a némaság lassan megfojtja mindkettőjüket. Levegőt vett. A hangja alig volt több suttogásnál, de a csendben úgy hatott, mint egy kiáltás. Láttam a szobát. Jacob nem mozdult. A teste megfeszült, de a tekintetét továbbra is a tűzre szegezte. Mintha nem hallotta volna. Vagy mintha azt remélte volna, hogy ha nem vesz róla tudomást, a szavak szerte foszlanak. Az emeleten. A zárt ajtó mögött. Sarah hangja erősebb lett, ahogy folytatta. Láttam a bölcsőt, és a hintalovat. A szó, hintaló, megtörte a férfi bénultságát. Lassan, végtelenül lassan Sarahra fordította a fejét. Az arcán nem dű volt, hanem valami üres, halálos nyugalom. Semmi jogod nem volt oda menni. A hangja mély volt és rekedt. Minden szó egy különálló, nehéz kődarab volt. Tudnom kellett. Mit kellett tudnia?
Hogy az én házamban az én szabályaim vannak? Hogy az én múltamhoz semmi köze? Felállt és a kandallóhoz lépett. A magas alakja fenyegető árnyékot vetett a nőre. De Sara már nem félt. A szánalom, amit érzett, kioltotta a félelmet. Kié volt az a szoba? Hagyja. Ezt most, azonnal. Nem hagyom. Fogva tart itt hetek óta, az apám adósságára hivatkozva. Azt mondja, feleségül kell jönnöm magához, de ez nem az adósságról szól, igaz? Sara is felállt. Most már szemtől szemben álltak. Annak a nőnek a helyére szán, aki a fényképen van. Annak a gyermeknek az anyjává akar tenni, aki abban a bölcsőben feküdt volna. A szavak eltalálták a céljukat. Jacob arca megrándult, mintha fizikailag megütötték volna. A fala, amit oly gondosan épített maga köré évek alatt, repedezni kezdett. Leomlott a szigorú fogadós állarca, és alatta ott volt a sebesült, gyászoló férfi. Megtántorodott és a kandallópárkányba kapaszkodott. A széles válla meggörnyedt a láthatatlan teher alatt. Hosszú, gyötrelmes csend telt el. A tűz ropogása volt az egyetlen hang. Amikor Jacob végre megszólalt, a hangja megtört és távoli volt, mintha egy mély kútból jönne. Eleanor. Így hívták. Lehúnyta a szemét, ahogy kimondta a nevet, mintha az is fájdalmat okozna. És a fiam Thomas lett volna. Visszaroskadt a székébe, a kezét az arcába temette. Sara mozdulatlanul állt, és hagyta, hogy a vallomás súlya leülepedjen. Nem kérdezett többet. Tudta, hogy most már a férfi magától fogja elmondani. 5 éve volt, mondta Jacob rekedten a tenyerébe beszélve. Ugyanilyen tél volt. A hó napokig esett, mindent elzárt. A hegy egy fehér börtönné vált. Felemelte a fejét, a tekintete üres volt, a múltat nézte. Thomas koraszülött volt, gyenge. Az orvos azt mondta, minden rendben lesz, csak vigyáznunk kell rá. De aztán belázasodott. Eleanor egész éjjel virrasztott mellette, hűtötte a homlokát, de a láz nem ment lejjebb. Tudtam, hogy gyógyszer kell a városból, de a hágó járhatatlan volt. Jacob hangja elcsuklott, meg kellett állnia egy pillanatra. Éppen akkor egy kereskedő szállt meg nálunk. A vihar előtt érkezett. Azt mondta, ismeri a hegyet, mint a tenyerét, és egy rejtett ösvényen le tud jutni a völgybe. Sara szíve egyre hevesebben vert. Egy szörnyű sejtelem kúszott be a gondolatai közé. Minden pénzt odaadtam neki, ami a házban volt. Könyörögtem neki, hogy siessen. Azt mondta, napnyugtára visszaér a gyógyszerrel. Jacob felnevetett, de a nevetése száraz, keserű hang volt, minden vidámság nélkül. Napnyugtakor nem jött, sem éjszaka, sem másnap. Amikor a hó végre olvadni kezdett és le tudtam menni, már túl késő volt. Thomas elment, Eleanor pedig, ő követte néhány héttel később. Azt hiszem, a szíve egyszerűen feladta. A férfi elhallgatott, a szeme a semmibe merett. Sara alig kapott levegőt, a torkát folytogatta a kérdés, amitől rettegett, de fel kellett tennie. A kereskedő. Ki volt az a férfi? Jacob lassan, nagyon lassan Sarára emelte a tekintetét. A szemében már nem volt harag, csak a gyász feneketlen, hideg óceánja. És abban a pillanatban Sara meglátta a hasonlóságot. Az apja szeme is ilyen volt, amikor a kártyaasztalnál vesztett. Hetekkel később találtam rá a szomszédos völgyben egy kocsmában. A pénzemet eljátszotta, elitta. Amikor kérdőre vontam, csak nevetett. Azt mondta, egy kis láz, nem a világ vége. A felismerés úgy csapott le Sarára, mint a villám. A levegő kiszorult a tüdejéből, a szoba forogni kezdett vele. William Thomas Price, egy sármos hazudozó Bostonból, aki mindig a könnyebb utat választotta. Az ön apja. Csend. A tűz ropogása is elhalkulni látszott. Sara a szék karfájába markolt, hogy el ne essen. Most már minden értelmet nyert. Az adósság felvásárlása, a megszállottság, a fogság. Ez nem a pénzről szólt, soha nem is arról szólt. Ez egy bosszú volt. Egy hideg, éveken át érlelt torz bosszú. Egy kétségbeesett, őrült kísérlet arra, hogy a sorsot visszájára fordítsa, hogy elvegye attól az embertől azt, ami a legfontosabb,
ahogy az ember is elvette tőle. Az apja nem csak a pénzüket és a becsületüket vette el, tönkretett egy családot, megölt egy gyermeket és egy anyát a felelőtlenségével, és most ő, Sara volt az ára ennek a régi, elfeledett bűnnek. Nem fogoly volt és nem is adós, hanem egy engesztelő áldozat egy halott család oltárán. A vallomást követő napok csendje más volt, a levegőben már nem a bosszú, fagyos súlya ült, hanem a közös gyász, nehéz, sűrű köde. Jacob és Sara alig szóltak egymáshoz, de a némaságukban most volt valami megértésféle. Két ember, akiket egy régi bűn láncolt össze, most egy közös tragédia szigetén rekedt. Aztán, hetek óta tartó tombolás után, a vihar lassan elcsendesedett. Hetek óta először a szél nem süvített a kéményben, és az ablakokat nem ostromolta a hó. Helyét az ereszről csöpögő víz halk, monoton kopogása vette át. A világ odakint olvadni kezdett. Egy nap kora délután egy hang törte meg a ház belső csendjét. Egy határozott, erős kopogás a nehéz tölgyfa ajtón. Sara és Jacob egyszerre kapták fel a fejüket. Összenéztek, és a tekintetükben ugyanaz a döbbenet tükröződött. A külvilág. Jacob lassan felállt, a mozdulatai kimértek voltak, mintha egy rég elfelejtett szertartást végezne. Oda ment az ajtóhoz és elfordította a reteszt. A beáramló fény vakító volt. Az ajtóban egy középkorú, kipirult arcú férfi állt, vastag gyapjú kabátban, a lélegzetéből pára szállt a hideg levegőben. Jacob, te vén remete! Azt hittem, már a medvék ettek meg. A férfi hangja harsány volt és élettel teli, éles ellentétben a ház folytott csendjével. Meghoztam a postát a városból, legalábbis azt, ami átvészelte ezt az ítéletidőt. A férfi tekintete ekkor esett Sarara, aki a tűz mellett állt, egy árnyék a világos ajtónyílással szemben. Látod, vendéged is akadt a nagy hóban. A férfi levette a sapkáját és udvariasan bólintott. David vagyok. Én hordom az árut és a híreket errefelé, már amikor a hegy is úgy akarja. Sara csak bólintani tudott. David átnyújtott Jacobnak egy köteg levelet, majd újra Sara felé fordult. Hölgyem, ha a városba tart, szívesen elviszem a szánomon. Az utak már járhatók, legalábbis a főbb ösvények. Napnyugtáig kényelmesen leérünk. Csend. Sara szíve hevesen dobbant. Ez volt a pillanat, amire hetek óta várt. A szabadság. A menekülés. A tekintete ösztönösen Jacobra siklott. A férfi egyetlen szót sem szólt. Lassan tett egy lépést oldalra, el az ajtóból. Kitárta az utat. A tekintete üres volt, de Sara látta benne a kimondatlan szavakat. A sorsát a kezébe adta. A hatalom, amit eddig a férfi birtokolt, most átszállt rá. A nő a kitárt ajtóra nézett. Mögötte a vakítóan fehér, tiszta világ. Egy élet, ahol nem kísértik egy halott család emlékei. Aztán Jacobra nézett, aki az árnyékban állt, a ház sötétjében, egyedül a gyászával. Nos, hölgyem, indulhatunk? David hangja türelmes volt. Sara a küszöbön állt, a hideg, tiszta levegő az arcába csapott. A választás az övé volt. Elmenni és elfelejteni mindent, vagy maradni és szembenézni egy olyan adóssággal, ami már nem csak az apjáé volt. Sara a küszöbön állt, a két világ határán. Előtte a hó vakító, tiszta ígérete. A szabadságé, ahol a múltat maga mögött hagyhatja, mint egy rossz álmot. Mögötte a ház sötét, meleg csendje. És benne egy férfi, akit ugyanaz a múlt láncolt gúzsba, mint az ő apját. Hölgyem, a nap hamar nyugszik a hegyekben. David hangja visszarántotta a jelenbe. Sara mély levegőt vett a tiszta, fagyos levegőből, mintha erőt akarna gyűjteni. A tekintete David kedves, várakozó arcáról Jacobra vándorolt. A férfi még mindig az árnyékban állt, mozdulatlanul, az arca kifürkészhetetlen volt. De a szemében Sara most látta, nem üresség volt, hanem a teljes vereség, csendes elfogadása. Jacob már elengedte őt. És ez a felismerés döntötte el mindent.
Nagyon kedves magától, David. Sarah hangja tiszta volt és nyugodt, nem volt benne semmi kétség. De én maradok. David meglepetten pislogott. Ahogy gondolja, hölgyem, de biztos benne? A tél hosszú errefelé. Teljesen biztos vagyok. Köszönöm az ajánlatát. Sarah egy halvány mosollyal hátrébb lépett a küszöbről. A keze megkereste az ajtó hideg fémkilincsét. David bólintott, a sapkáját a fejébe húzta és a szárnya felé indult. Sarah lassan becsukta a nehéz tölgyfa ajtót. A külvilág fénye egy vékony csíkra szűkült, majd teljesen eltűnt. A retesz halk kattanással ugrott a helyére. Ugyanaz a hang volt, ami hetekkel ezelőtt a fogságát jelentette. De most a saját döntésének hangja volt. A szobában újra csend lett. Sarah megfordult és Jacobra nézett. A férfi még mindig ugyanott állt, de a tartása megváltozott. Mintha a vállaiból eltűnt volna a feszültség, és helyét valami mélységes, zavart értetlenség vette volna át. Miért? A kérdés alig volt hallható. Egyetlen szó, tele a hetek súlyával. Mert az apám bűnéért nem én fizethetek, de a maga fájdalmáért sem. Sarah lassan elindult felé, és megállt tőle néhány lépésre, a kandalló meleg fényében. Maga nem feleséget akart, hanem egy kísértetet. Egy pótlást valakire, akit elveszített. A szavai nem voltak vádlók, csupán a tényeket közölték. Én pedig nem akarok egy halott nő árnyékában élni. Jacob szeme megrebbent, de nem szólt semmit. Bosszúra és gyászra nem lehet jövőt építeni, Jacob. Az csak még több romot hagy maga után. Most először mondta ki a férfi nevét. A név ott lebegett közöttük a levegőben, mint egy új kezdet törékeny ígérete. Nem tudom, mi lesz velünk. Nem tudom, megbocsátható-e mindaz, ami történt. Elhallgatott egy pillanatra, a tűzbe nézett, majd újra a férfira emelte a tekintetét. De a közös fájdalom romjain talán megpróbálhatunk valami újat létrehozni. Csend. A levegő megváltozott a szobában, valami feloldódott. A fogoly és a fogvatartó eltűnt. Helyettük csak két ember állt ott, egy férfi és egy nő. Két sebzett lélek, akiket a sors egy régi tragédiával kötött össze, és akik most, minden ész érv ellenére, a nehezebb utat választották. Együtt. Jacob lassan bólintott. Egyetlen apró mozdulat volt, de többet jelentett minden szónál. A megegyezést, a fegyverszünetet, és egy távoli, alig látható reményt jelentette a hosszú tél utáni tavaszra. Hónapokkal később a hegyekre megérkezett a tavasz. Az olvadó hóvize patakokban csobogott le a lejtőkön, és a hangja olyan volt, mint a föld halk felszabadult sóhaja egy hosszú, nehéz álom után. A nap menege felébresztette a téli álmát alvó erdőt, a rügyek pattanásig feszültek a csupasz ágakon, és a fekete medve fogadó körül madárdal verte fel a csendet. A tél fogsága véget ért, az elszigeteltségnek, a bezártságnak és a gyásznak is. Sarah és Jacob egy új, kimondatlan ritmus szerint éltek. Nem voltak nagy szavak, sem szenvedélyes vallonások. A napjaikat a közös munka csendes nyugalma töltötte ki. A férfi megjavította az istálló vihartépte tetejét, a nő pedig kitárta a fogadó ablakait, hogy a friss, hegyi levegő kiszellőztesse a tél dohos szagát. Együtt ültették el a fűszernövényeket a ház melletti kiskertben. A kezük néha összeért a nedves földben, és ezek az apró érintések többet mondtak minden szónál. Az adósság emléke lassan elhalványult, mint a völgyben oszladozó reggeli köd. Nem behódolással fizetődött ki, hanem kölcsönös gyógyulással. Egy napsütéses délután lovaskocsi zaja hallatszott a völgyből felfelé vezető úton. Egy idős, őszhajú úr állította meg a lovakat a fogadó előtt, és kimért mozdulatokkal leszállt a bakról. Jacob éppen a tornácon faragott egy széklábat, de letette a szerszámait, és lement a lépcsőn, hogy üdvözölje a vendéget. Dr. Evans? Nem is számítottam magára. A tavasz mindig meghozza a kedvemet egy kis utazáshoz, Jacob, és kíváncsi voltam, hogy élted túl a telet. Az orvos tekintete meleg volt és fürkésző.
Végigmérte Jacobot, és egy halvány mosoly jelent meg a szája szegletében. Ebben a pillanatban lépett ki az ajtón Sarah, egy korsó vizet hozva. Megtorpant, amikor meglátta az idegent. Látom, a házad már nem olyan üres, mint régen. A doktor hangjában nem volt meglepetés, csak csendes megállapítás. Dr. Evans, bemutatom Sarah-t. Sarah udvariasan bólintott. Üdvözlöm, uram, hölgyem. Az idős orvos levette a kalapját, és a tekintete kedvesen időzött a nőn. Látta a nyugalmat Sarah arcán, és látta a változást Jacob tartásában. Nem kérdezett semmit. Egy tapasztalt orvos szemével olvasott a jelekből. A levegő tisztább itt fent, mint az elmúlt években bármikor. Valami megváltozott. A szavai Jacobnak szóltak, de a tekintete mindkettőjüket magába foglalta. Ez volt az ő hallgatólagos áldása. Az orvos elfogadott egy pohár vizet, beszélgetett egy keveset az időjárásról és a városi hírekről, majd hamarosan továbbindult. Ahogy a kocsija eltűnt az út kanyarulatában, a csend újra rátelepedett a fogadóra. De ez már egy békés, otthonos csend volt. Aznap este, amikor az utolsó napfény aranyra festette a hegycsúcsokat, Jacob leült Sarah mellé a tornácra. Nem szólt semmit, csak a kezébe adott egy kis, gondosan megmunkált fadobozt. Sarah felismerte. A zenedoboz volt az. A faanyag sima volt és meleg a kezében. A repedéseket és karcolásokat szinte láthatatlanul javította ki valaki. Lassan felnyitotta a tetejét. Felcsendült a dallam. Ugyanaz a törékeny, tiszta melódia, ami egykor a gyász és a fájdalom hangja volt. De most, a tavaszi alkonyatban, már nem a veszteségről mesélt. Együtt hallgatták, egymás mellett ülve, a szavakon túli közös megértésben. A zene már nem egy halott asszony emlékét idézte, hanem egy új, közös jövő halk, reményteli ígéretét játszotta.